A világ, amiben élünk, egy hatalmas rendszer. Minden rendszerben az eredményesség folyamatok végpontjaként jön létre. Ezeket a végpontokat fogod megélni sikernek, boldogságnak. Ha valamilyen képességre van szükséged egy sikerhez, tehát új dolgokat kell megtanuljál, meg kell változzál ahhoz, hogy eredményes legyél, akkor szükséged van egy tanulási, egy oktatási rendszer felépítésére, illetve abba való beintegrálódásra. Nagyon szeretek golfozni, viszont fél éve nem volt ütő a kezemben. Irány a kisoroszi golfpálya, ahol egy kicsit játszom, egy kicsit tanulok, mert a golf alkalmas arra, hogy fejlesszük magunkat. Istvánnal 2003-ban ismerkedtem meg, őneki akkor az volt az álma, hogy legyen egy golfpályája, és azért járt hozzám coachingra, hogy ez az álma ez teljesülhessen. Egy éven keresztül dolgoztunk ezen a projekten, majd kimentünk a golfpályára, és nem a négy fal között zajlottak az oktatások, és itt kezdtem el tanulmányozni magát a golfozást, ami későbbiekben egy nagyon érdekes modell lett számomra, amin keresztül tudok tanulni, és tudom fejleszteni saját magamat. Jelenleg most Kisorosziban vagyunk, és megyünk a driving range-re, itt melegítünk be, mielőtt játszunk. De ezt fel kell építeni. Ha az életünket szeretnénk felépíteni, és egy teljesen más eredményeket kapni, mint amit eddig kaptunk, akkor tanulnunk kell, tehát meg kell változnunk, új információkat kell befogadjunk. Ezt kell felépítsük. Hogyan építhetjük föl? Pontosan úgy, ahogy megtaláljuk az analógiáját ennek egy sportban például, hogy bemelegítünk először, aztán kisebb távokat csinálunk, egyszerű mozgásokat csinálunk, és egyre bonyolultabb életet fogunk élni. A sportban lévő eredményesség folyamatát az életből vettük ki, így ha ebből tanulunk, akkor vissza kell rakjuk az életünkbe ugyanezeket a tapasztalatokat. Tehát fel kell építsük az életünket. Olyan oktatási rendszert állítottam össze, amelyben meg lehet változtatni a saját sorsunkat, és ehhez be lehet melegíteni, lehet folytatni, és lehet professzionális úton haladni. Az eredményesség azon múlik, hogy megfelelő alapokra helyezzük el azt a folyamatot, amíg végig fogunk menni. Az életnek az alapja, hogy megértjük azt, hogy mi miért történik. Ehhez a legjobb módszer a modellezés, a kibernetika. Modellezzük az életet, leegyszerűsítjük, és hasonlatokkal, másolatokkal megértjük azt, hogy mi miért működik és hogyan. Ezután jön az, hogy cselekedhessünk, de először meg kell értsük, hogy mit csinálunk. A megértés egy nagyon fontos része a folyamatnak. Ezt félre szokták érteni az emberek. Megérteni kell, és nem gondolkozni a dolgokon. Ez azt jelenti, hogy az információt egyben fel kell dolgozni, és egy kész termékként kell az életbe behelyezni, ez lesz majd a cselekvés, az értelmes cselekvés. Nagyon fontos, hogy ezekben a cselekvésekben ne legyen döntés. Tehát folyamatosan haladunk. Mint ahogy elütöttem a labdát, és nem döntöm el azt, hogy hogyan fogom tovább ütni ezt a labdát, hanem elmegyek arra a helyszínre, ahol van a labda, és majd ott megnézem az információk alapján, hogy mit kell csinálni. Az idén ősszel induló akadémiai programnak az egyik legfontosabb része a döntés nélküli haladás. Ez az, amit meg kell tanulni ahhoz, hogy teljesen ismeretlen területen profin tudjál élni. Ki tudod tűzni a célt a vágyaid szerint, el tudod érni azt szerint a tudás szerint, ami a jövőhöz kell, ami a jövő eredményéhez kell. Modellezésen keresztül tudod megtanulni, ezért fogunk tanulni minden egyes alkalommal modellezést,
modellezésben lévő gyakorlatokat, és így a sikert és az eredményességet is modellezve fogjuk megtanulni. A programban az életet úgy kell modellezzük, hogy az a leginkább érthető és mindenre ráhúzható legyen. Ne legyen specifikus semmire. Ez nem az az effektus, ami minden, az semmi, hanem ez pontosan az, amit úgy hívunk, hogy univerzális modell, tehát mindennek az alapja. Ezt mozgással lehet megtanulni. Az akadémiai program az 10 ilyen oktatási részből fog állni, 2 témában. Az egyik téma lesz, hogy hogyan építs birodalmat, tehát hogyan építs föl a saját életedet. Az életednek a felépítésének a folyamatát fogjuk modellekbe foglalni, 10 részben, 10 féle gyakorlatban, és az, aki ezen végigmegy, és ezt a 10 gyakorlatot megtanulja, és ezt természetesen gyakorolja, az fel fogja tudni építeni a saját életét. Ha az a célja, hogy kialakítson egy céget, ami úgy működik, ahogy ő szeretne, akkor ebből az irányba fogja tudni elvinni ezt a tudást. Ha az a célja, hogy egy családot alapítson, akkor ebből az irányba fogja elvinni ezt a tudást. A lényeg az, hogy van rá lehetőség, hogy az életet tudatosan felépítsük, de úgy, hogy nem döntjük el, milyen legyen, hanem hagyjuk olyanná lenni, ami a legkedvezőbb és a legeredményesebb és legboldogabb életet tudja okozni számodra. A milliárdos programnak az a célja, hogy megtanuld azt, hogy hogyan lehet elérni, szintén 10 lépésben, hogyan lehet elérni azt, hogy szabadon tudjál gondolkodni, szabadon tudjál élni, tehát gyakorlatilag bármit is van, azt bőségben éld meg, tehát hogyha szerelmes vagy, az bőségben legyen, ne legyél féltékeny, ha pénzed vagy, gazdag vagy, akkor azt tudjad élvezni, és ez örömet tudjon okozni neked. Ha alkotói vénád van, akkor mindig legyen kreativitásod, mindig legyen anyag, amivel tudsz alkotni. Ez jelenti azt, hogy az a szó, hogy milliárdosság. Természetesen ezt a pénzügyi helyzetre szokták érteni, de ez egy magasabb foka a gazdagságnak, és ebből asszociálva az élet többi részében is lehetsz milliárdos, és hogyha úgy szeretnéd, akkor anyagilag is lehetsz milliárdos. Megvan rá a lehetőség, 10 lépésben végig lehet menni, szintén modelleket fogsz tanulni, és modellekben fogunk építkezni. Természetesen mindegyik programnak az a célja, hogy az, amit szeretnél, azt el is érd. Tehát eljuss oda, amire vágytál. Legyen meg az a végkifejlet, ami a végén egyetlen egy mozdulatból örömet fog okozni neked. Ahogy haladunk az úton, fontos, hogy az út minden szakaszában megfelelő energiát és információt fektessünk be a célokban. Ezért a folyamatot úgy kell felépíteni, hogy a megterhelés az egymásra rakódó lesz, és dinamikusan változó. Ennek van egy törvényszerűsége, amit matematikailag már modelleztek. Az akadémia programban ezeket a terheléseket helyezzük el, és ezzel alapján, a terhelés alapján lehet haladni. Tehát tanulni mindig úgy kell, hogy tréningben legyél, nem elég csak egyszer valamit megtudni, hanem folyamatosan egymásra épülő szakaszokat kell összeépíteni, és így nyered el azt a tudást, ami szükséges a sikeredhez. Mindenkinek saját ideje van, így mindenki, ahogy tanul, saját ideje szerint fog fejlődni. A saját idő
az maga a fejlődés sebességét jelenti. Viszont a folyamatot ugyanúgy föl kell építeni a saját időben. Lehet, hogy valakinek sűrűbb impulzusokra van szüksége, valakinek meg ritkábbakra. De az egymás követő impulzusoknak kell legyen egy rendszere. Ez a rendszer, hogy mondjuk havonta van egy impulzus, ez optimális lehet mindenkinek, és magánban a tanfolyamokban, a részeken, a kurzusokon az ott kapott impulzusok mennyisége fog változni az emberekben. És mindenki megkaphatja a számára ideális impulzus mennyiséget a fejlődéshez. A Kisoroszi pálya legszebb része a 6-os grind. Szép rálátás van a zászlóra, ez a kedvencem. Ha így sikerül valami, akkor aznap minden sikerül, akkor aznap boldog vagyok. Az élet ugyanilyen kell legyen. Legyen olyan kedvenced, amit gyakorolsz, és ha sikerül, akkor boldoggá tesz. Bármilyen nehéz életszakaszban vagy, akkor is visszatérhetsz arra a pályára, arra a részre, és könnyen eléred az eredményt, és boldog leszel. Aztán jöhetnek a nehézségek, újult erővel neki lehet látni. Ha van vágyad és célod, akkor természetes, hogy megoldandó feladatokkal találod szembe magad. Minden ilyen kihívás leküzdéséhez képességre és tudásra van szükséged. Ha valakiben összegyűlt annyi információ és képesség, amellyel egy feladat megoldását mindig képes reprodukálni, akkor azt mondhatjuk, hogy az az ember szakértője annak a témának. Ha kutatja és fejleszti az új lehetőségeket abban, akkor tudósa is, és ha képes mindezt átadni másnak, akkor akadémikusa. Mennyit kell tudj ahhoz, hogy boldog legyél? Tudj az életedről annyit, amennyi elegendő a problémáid megértéséhez és megoldásához. Keresd az új utakat és a lehetőségeket. Fejezd ki magad úgy mások előtt, hogy megértsenek téged, értékes legyél számukra. Legyél a saját életed szakértője, kutatója, tudósa, akadémikusa. Utolsó szakasz, ahhoz képest, hogy fél éve nem volt ütő a kezemben, nagyon élveztem és egész jól sikerült. Megtaláltam azt a sebességet, amivel mozognom kell. Amikor az életben elvesztem egy kicsit a fonalat, akkor elkezdek játszani, mondjuk golfot, dartsot, vagy valami ügyességi játékot. És a mozgáson, a sebességen, az impulzusok sebességén, annak befogadásán, azok leadásán keresztül kontrollálom azt, hogy mennyire harmonikusan élem meg a napokat. Itt össze tudom rakni, látványos az eredmény, van siker vagy nincs, és az életben folytatom ugyanazzal a sebességgel, ugyanúgy összerakom magamat, ahogy élnem kell. Utána, igaz, az életben már csak akár hetek, hónapok vagy évek múlva jönnek meg az eredmények, de megmutatkoznak. Ehhez megfelelő számú impulzus kell.